tisztító. Nem jó. Gyertek, itt csinálok egy kis. Hátba dugtad a mondhagy légy is. Ne féljetek, én nem bántok sét. Menjünk, most csinálj képet, hogy menjünk. Csinálj csak a képet, De a videó az nem jó. menjünk már bele valami. Jó. Nem lehet, hogy ez jó. Hosszútávon. Nem tartom. Nem. Nem volt Tóbi. Nem halálod előtt nevessünk. Várjatok már. Álljunk már most, állj! Mentek ilyen normális hasonlóan.